Sziasztok! Ebben a videóban szeretném nektek megmutatni az eSpring vízszűrőnek a szűrőcseréjét. Kikapcsoltam az áramból, már szedem is szét. Megveszem a tetejét. Ez az agya az egésznek. Rá van szorítva. Van egy ilyen füle, amit fel kell emelni. Így, elcuppantotta ki vákuumból. És hát mondjuk rá a szűrő így néz ki. Ez még nem annyira rossz, de bele is lehet nézni, hogy benne mi van. Ez 1 év után, 2000 liter víz után. Maga a szűrő az így néz ki. Jó lenne, ha lenne egy konyha mérlegünk, amíg megmérjük. Belsejt még egyszer a kameráztatot. Ez a friss, tiszta ivóvízünk. Körülbelül a vesénk is így néz ki belülről, ha nem szűrjük. Tehát itt az új szűrő, amit bele fogok tenni. Össze lehet hasonlítani, mi a különbség közte.